Ezzel a zenével szeretnék kedveskedni a két fujárónak, a Márknak és a Máténak, az Isten áldja meg őket, erővel egészségről, és itt mondja, hogy... Nagyon vagány csávó, ez a két srác. Pénz az náluk sose számít, édesanyám. Kifizeti, ők minden, mert megtehetik, mert testvérek, mert testvérek. Ajajajajaj. És legyél figyelmes, mit mond felé, Csavalé, te mi baktál él? És itt mondja a Márk Csavalé. Vagyok veled már, Máté, itt vagyok egy életen át, édes testvér. Neked bajod sosem lehet, míg én Márka az igaz nevem, az igaz nevem. Ajajajajaj. Voja, voja, bari, voja, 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 bari, voja. És itt mondja a Márk Csavalé. És itt mondja a Máté a Márknak. Szeretlek, szeretlek. Jobban, mint az életemet, az életemet. Azaz. Nálam a pénz sose számít, ha te vagy a baj, én mellettem, az én mellettem. Ajajajajaj. S még egy jó szót, Csavalé, mondanak. Voja, voja, voja. És itt mondja, hogy? Fújárók vagyunk, és leszünk. Áj, le, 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 le. Mert ennek mi születünk, mi születünk. Márk és Máté volt, és lesz ezen a világon. Tudd meg, testvérem! Állom a zsedre, Isten áldjon titeket!